A túra pillanatait a Samsung NX1000-es fényképezőgéppel örökítettük meg. A tökéletes grillélményt a Weber Steffen Magyarország Kft. Biztosította. A készülékekről és tartozékokról a www.weber.com oldalon tájékozódhatnak. Citromboros kakukkfű, ez így együtt, a kakukkfűnek alapból van egy pici citrusos illata, és hogy ez mennyire jó fog passzolni a halhoz, és ezt nem kell sajnálni, tehát ezt be kell szórni így. Hát tényleg az, hogyha odáig eljutnánk, hogy azt mondjuk, hogy havonta egyszer minden családnál legyen halebéd, vagy halvacsora, akkor már óriási eredményt érnénk el. Csak ez hozzátartozna, hogy a tavaszi időszakban a balatoni pontyot nem kéne 1400 forint per kilóért adni. Hát de ugye jó, nem csak szőröstű, bőröstű. Jó, hát én mennyi a csirke már? De csirkecombot kapsz még mindig. Jó, hát az 800 forint kilója. Hát, jó, de és azért de megveszed a pontyot élősúlyba 1400-ért, abból egy 3 kilós pont kell egy 4 tagú családnak egy sima kajára. Ne vegyük már a kedvét az embereknek, hát nem mondjunk ilyet, hanem azt, hogy egyszer egy hónapban lehet. Egyszer egy hónapban mindenkinél lehet. Ez valószínűleg azért drága, mert kevesen keresik. Ha többen keresnék, akkor lejjebb tudnának menni az ára, mert akkor érdemes nagy... Fogyna belőle, igen. Lejjebb menne az áfája a halnak például, külön. Mert most lement a disznóé, lemehetne a hal is éppen. Hát lemehetne, mert a hal végül is az egyik legegészségesebb kaja. Hát ezt az egész világon tudja mindenki. Mindenki tudja, nagyon finom is, szaporázni kell. Igen, de könyörgöm, hol vagyunk még ettől a 25 kg per évtől, per főtől a 4 kilónkkal? Hát én hiába eszem 60 kilót, az még kevés az, hogy felhozom. Azért 4. Azért 4. Mert te 60-at eszel. Meg a Mészáros Pali. Így kijön. Meg én is azt mondom, hogy tényleg nálam 2 hetente biztos, hogy hal van. Én nem értem magát a horgászatot, nekem voltak problémáim ezzel, mert egyrészt nem tudtam bedobni. Aztán megtanultam, most már tudom, hogy kell. De magával azzal a dologgal, hogy én túlságosan pörgök agyban, hogy le tudjak ülni 3-4 órára, hogy ez ilyenkor te mit csinálsz? Akkor hogy én is pörgök ott. Hát na ez az, hogy te se vagy egy ülő ember. És utána snit. És leülök horgászni. És akkor van az, hogy hagyjanak békén. Ilyenkor átnéz alfába, vagy valami meditációs gyakorlatot végzel? Igen, valóban van valami ilyen benne. Ilyen meditációs gyakorlatot végzel? Az is van, természetesen van, mert minden megfogott jó halra inni kell egy pálinkát. Mindenki fogás után? De csak a jó halakra. De akkor volt majd kinn a parton ébresztett az asszony, hogy haza kéne hagyni, nem? Mindig tudom, hogy annyit iszom. Nincsen semmi gond. De nem 2 ötlet a parton horgászat közben jut eszembe. Mindig kérdezik, hogy mi a bánatot csinálok akkor, amikor nincs kapás. Mert van olyan, főleg süldözés közben. Akkor aktív pihenést végzel. Olyankor járnak a fiókok kibe, és olyankor találok ki dolgokat. Mi volt az utolsó? Nem tudom most hirtelen. Hát... ételt találtál már ki, vagy valamit? Igen. És mégpedig azt... majd ha megálltunk, elszaladok hazaért és hozok kóstolót belőle. Na hát, eljött egy pillanat. Most van sült pontymáj. Úristen. És van belőle. Ne várjunk tovább, most menj el érte. Légy szíves, addig mi valamit molyolunk. Addig mi csinálunk valamit. Hozok egy kis kenyeret hozzá, mert ahhoz kell kenyér is. Ez egy pontymáj zsíron lesütve. Meg van sózva, de lehet, hogy sótlan, mert nem én sóztam. Hát, Vitrói Tamás szavaival élve, a betyárja át neki. Hát nagyon finom. Ez tényleg olyan, mint akármilyen másik májas. Csak maga tudod, hogy ez mégis
ponty. Ásvén belőle egy enyhe hal. És ehhez az adaghoz mennyi ponty máj kell? Ez speciál egy olyan 8 kilós pontynak a mája, körülbelül ennyi van. Mind amilyen a dobozban fér. Igen? És saját zsírjában. Nem. Nem? Disznózsír. Disznózsír? De bármelyik, tehát kacsazsír, sült zsír, bármi jó hozzá. A lényeg az, hogy zsír legyen. A halzsír az külön a pontnál, meg főleg az a hasfalon van csak. Vagy tehát a hasa alján van a pontnak a zsírja, azt nem lehet leválasztani. Nagyon finom. Rendkívüli. Mennyi időt sütöd a májat? Tehát mi a különbség mondjuk egy csibemájjal, vagy egy kacsamájjal? Mi az hasonló, mint egy libamáj, 4 óra. Amikor a víz, nagyobb a víztartalma a halmájnak, mint a baromfimájaknak, tehát ezáltal hosszabb ideig kell, mert ugye addig kell sütni, amíg a víztartalma elpárolog. Amikor elment a víztartalma, elzárom, akkor fokhagymázom meg a végén, és lefedem. Kész, úgy hűl ki. Hát azt hiszem, hogy nagyon kellemes napot zárhatunk. Sajnálatosan véget ért ez a Sajnálatosan. utazás nekünk a halak birodalmában. Hát lehet később majd valamikor más műfajban a halak másik oldaláról közelítve ezt folytatni. Víz alól gondoltad? Például. Bármilyen szinten ér el a víz közelben. Hát mi sokat tanultunk tőle, de remélem te is tanultál tőlünk valamit, egy-két új ötletet. Persze. Amit tovább tudsz majd pecázás közben Vagy gondolni, továbbfejleszteni. Tamás ma fantasztikus dolgokat főzött. Hát A saláta ez nagyon jól néz ki. örülök, hogyha tetszik, meg hát azért ez a hal sem akármi. Úgyhogy mi neki is kezdünk, kocintunk még egy pálinkával, és akkor utána bezárul És eltüntetjük a azt, amit grillbox. alkottunk ma. Eltüntetjük, így van, ez lesz a harmadik hal, amit ma eszünk, reméljük nem kapunk halmérgezést. Mert legalábbis, hogy az ízlelő bimbóink még bírják ezt a sok halat. Nem, a halfogyasztás átlagát visszük följebb egy kicsit. Hát ebben a műsorban mindenféleképpen És reméljük, hogy elültettünk valamit nem csak a nézőkben és az átlagos halfogyasztókban, hanem azokban is, akik halat forgalmaznak mindenféle feldolgozásban, hogy nagyobb hangsúlyt fognak fektetni a magyar, balatoni és különböző folyóvízen élő halakra. Hát igen, mert azért a magyar hal az itthon van, és az a gazdaságot nálunk mozdítja. Nem mindenféle bizonytalan eredetű tengeri halat behozni a multikba, és avval traktálni a népet, amiben nem vagyok benne biztos, hogy ez olyan finom. Így van. így van. Pusztítsuk a szálkát. Együtt ki a busát a víz. Kiírtjuk a szálkát a halból. Így van. Csak egy kés kérdése. Hát abban a háztanak van nálunk bőven, úgyhogy megoldjuk. Jó étvágyat mindenkinek, nagyon szépen köszönjük, hogy velünk voltak eddig is, és hát folytatódik a Séfa családban alkalmazás recept sorozatai. Következő alkalommal ősszel lesz egy újabb frissítés. Hát addig meg tessék nagyon sokat grillezni, és tessék nagyon sok halat enni. Úgyhogy jó étvágyat, uraim! Jó étvágyat! Jó étvágyat kívánok! Amely fogjuk, vagy először fogjuk a pálinkát? Először a pálinkát. Fogjuk először a pálinkát. Nem tudom, mi volt a sorrend. Teljesen mindegy, dezinficiál. Vigyázz, beleesel a gödörbe. Na hát akkor a halak egészségére, meg a miénkre. Színre. Egészségünkre! Éljünk Zamádiban.